Alexával olyan tüzes a kapcsolatunk, állandóan valamit meg kell oldanunk, meg összeveszünk, kivékülünk, szeretjük egymást, nincs unalmas nap. Hát nagyon boldog vagyok, és örülök, hogy ennyire kijavult az idő, nagyon örülök neki. Egyszerre esik, süt a nap, szivárvány, kb. Mint az egész 8 év alatti kapcsolatunk, úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon örülök neki. Számomra a szerelem a melegséget, a tüzet jelenti, az állandó forró kapcsolatot, a veszekedést, a kibékülést, a támaszt, az együttlétet. Bandiban, amit a legjobban szeretek? Hát, hogy mindig odafigyel rám, és mindig igyekszik ott lenni, hogyha szükség van rá. Tartja bennem a lelket, hogyha valamilyen nehéz időszakban vagyunk. Törődést, a szeretetet, az odafigyelést, mindent, úgy az egész Bandit egyben. Alexa, nagyon szeretlek, és alig várom, hogy végre elvehesselek, és várom a közös életet. Nagyon szeretem, nagyon jó ember, komolyan megértő, egy igazi társ, amilyenre vágyok, és amilyen szeretném, hogy mellettem álljon egész életemen keresztül. Husi, ne stresszelj, a tánc jó lesz, és minden klappolni fog. Ma két szerelmes, akik már hosszú ideje együtt járnak életük útján, kimondják közös útjuk elején, hogy vele akarom ezt végigjárni, végigcsinálni. Andrisa a föld embere, sokan ismeritek őt, mezőgazdasággal foglalkozik, vállalkozik, márkát épít, mindemellett zöldséget is értékesít, szószt is főz, mint kiderült, ahogy nálunk szokták mondani, piacol. Ugyanakkor élt a növényekhez, az évszakokhoz, a fáradtságos munkához, a termés beérésének várakozásához, türelemmel kell ott lenni. Na, Bandi! Ez jó lesz. Köszönöm. És 8 év alatt, ami már mögöttük van, azt is megtanulta, hogy Szandi szíve sokszor olyan, mint a chili paprika termése, látszólag törékeny, de van benne erő, és tűz, és szenvedély is. Szandi pedig jogász. Tudja, hogyan kell szerződéseket megfogalmazni, hogyan kell jól érvelni, azt is, hogyan kell precízen gondolkodni. A házasságra is így készült, mint egy fontos tárgyalásra. Alaposan minden esetőséget végig gondolva, listákat, jegyzeteket írva, hatalmas lelkesedéssel, és persze egy jó adag izgalommal. Mert a legjobbat akarta nekünk. Legjobbat akarta a férjének, és a legjobbat akarta a szeretteinek. Nem csak magának, hanem mindenki, aki itt ül. És ez így van rendjén, drága testvéreim. Mert ha valaki szeret, akkor figyel, készül, ott van teljes szívvel, 110%-os fordulatban. Szandi így szeret bennünket. És egy ilyen partner talált mellé, aki végig robogta vele a fáradtságos utat eddig, mostani pontig. És ez a mai nap nem egy üzleti megállapodás, nem egy újabb projekt, egy új termék paletta a piacon. Ez két ember szívének az ünnepe. Akik ma kimondják egymásnak, hogy veled minden kicsit egyszerűbb. És akkor is, amikor nem, akkor is megéri. Mert tokától bokáig úgy szeretlek, ahogy vagy. Na most csókoljátok meg egymást!
Már nagyon sok Boldogságot, szerelmet, szeretetet, megértést. Legalább annyit, mint most. Gratulálok, és nagyon-nagyon-nagyon sok boldogságot kívánok a számukra. Kedves fiatalok, kislányom, nagyon-nagyon vigyázzatok egymásra. Első legyen a szerelem, a boldogság. Nagyon szeretlek titeket, és nagyon cukik vagytok, és minden legjobbat kívánok! Deti ako smeti. Bort, búzát, kenyeret, 13 gyereket! Gratulálok nektek, sok erőt, egészséget és boldogságot kívánok nektek. Tartson ki, és nagyon örülök, hogy itt lehetek. Nagyon jó a parti, és remélem nyomjuk még reggelig. Azt kívánom nektek, hogy legyetek boldogok, hogy Bandi öltessen nagyon sok cherry paradicsomot, és hogy Alex nagyon kurva sok vállópert nyerjen meg. Én leegyszerűsítve csak adjon az ég minden szépet és minden jót. Puszilunk titeket, Alexa, minden jót kívánunk nektek a jövőben. Carloskát meg felejtsük el, az legyen a múlté. Pá-pá! Nagyon sok boldogságot, szeretet és kitartást kívánok az ifjú párnak. Aby si Alexa ostala stále taká, aká si, aby nám ostali také party, lebo vieš držať vlasy dosť dobre. A Ondro, ty zasej, hej, kvalitne, poriadne. Ale Alexu nám nechaj. Nechaj nám ju, lebo dobre sa s ňou pije, dobre sa s ňou grcá, dobre sa s ňou žuruje. Ako ty nemusíš vedieť detaily, Ondro, Alexa vie o čom, hej. Ty len zasej, to je tvoja úloha. A buďte šťastní. Alexa és András, ma kaptuk a hírt, hogy a siker, a pénz és a csillagás csak a mozivásznon. A ti életetekben legyen szeretet, hit és reménység. Minden jót kívánok, de fő az egészség. Sziasztok! Kedves nézőink, itt vagyunk Alexa és Andrásnak az esküvőjén. Meteorológusok szerint azért volt ma annyira nagy vihar, mivel ahány szem esőcsepp leesett az égből, annyi boldogság várhat rájuk a közeli életükben, és azt kívánja a Bodrog köznépe, hogy éljenek sokáig, nagyon-nagyon nagy boldogságban, legyen nekik rengeteg gyermek, rengeteg unoka és egy csodálatos család. Tudósította Orsi Jakobasz. Artur, és mit üzensz az fiúpárnak? Mondd csak el nekünk pár mondattal. Ondro, te vagy a legnagyobb szerdahelyi kakas az udvaron, ami csak lehet. Nagyon imádlak, Ondro. Neked olyan tökid van, mint a mese. Ondro, puszillak. Minden jót ebbe az életedbe. Élj millió évig. És mindig légy szomszédunk a hajónál. Igen, és másik persze Alexa, a kincs, a főkincs. Neki, hát ezt el lehet mondani, mert Alexa egy különleges ember, és nagyon örülök, hogy itt lettek a Lagzin, úgyhogy Alexa, no comment, mert nagyon imádlak. Pre televíziu Markíza, Janko Tribula. De Janko Tribula fiú, bazd meg! Ki bánja?
Ne, ezt vágj ki, ez nem jó, ez nem jó. Meg innen el. Most. Mert most eladták nekem ezt az inget, meg ezt a trikót alatta, hogy így nem fogok leizzadni. Nézd már rám. Pre televíziu Markíza. Az egészet Bohdana Ricsávszká. Mehetünk? De amúgy ebben hallani valamit? De ebből hallod, vagy abból? Mivel ma nagyon borús volt az idő, ezáltal sok napos, napsütéses este várhat rá. Mondtam, abszokától bokáig! Andris lecsókoltál, én tudom. Igen, még le is fogom a maradékot is. Többit is lecsókolok. Minden rúst lecsókolok. Fogja mondani a mondókát, akkor fogom összerakni. Azt mondja az ige még, engedjétek ezt meg nekem, hogy alkotok, ugyanilyen Batman-es lett, érzem én. Na olyan, mehetünk összeházasodni? Igen, megvan a bukréta! Hány óra van, fiúk? Úgysem működik. Mennyi elég volt? Egy szóba kellene jellemezned a kapcsolatotokat. Melyik az a szó és miért? Hullámvasút. Az első benyomásom Alexáról az volt, hogy szép, nagyon magas és nagyszájú. Bandiba, amit a legjobban szeretek? Hát, hogy mindig főz nekem. Azt nagyon szeretem. Van még valami esetleg, ami nyomja a szívedet és úgy elmondanál neked? Elég volt? Elég volt, csonkés. Sok is volt.